Mi van veled? Hogy? Úgy, hogyha valaki fegyvert fog rád, és azt mondja, áruld el, mi zajlik ebben vagy abban a fickóban, vagy kinyírlak. Mi hajtja előre? Mindjárt az esze? Nem tudnál válaszolni rá, nem? Mert ott helyben megdöglenél, mert fogalmat sincs, hogy bárki más mit gondol. Szerintem tudod mi vagy? Te nagyon gonosz ember vagy. Vagy valami más? Egy szerencsétlen intézetben nevelkedett gyerek. Érted végre? Érted? És az erkölcs, ami minden emberben ott lapul, az benned nincs meg. És miért nem öltél meg? Egy elejé taxis, a nevem Max, Dr. Freudnak hiszi magát. Nem válaszoltál. Na és te? Papírtűri, tiszta taxi, egyszer egy limuzincég, mennyit van rá? Semmi között hozzá. Egy napon az én álmaim valóra válnak. Te pedig egyszer rájössz, hogy nem történt semmi. Mindenki vakult benne. És rájössz, hogy hirtelen megrémültél. Nem sikerült. És nem is fog, mert nem tettél érte semmit. És emlék lesz belőle, te pedig eldobod magad a foteledben, és napközben életed végéig kábultan mehetsz a tévére. Te vádolt gyilkossággal. Elég lett volna egy kis előleg, egy Lincoln limuzinra, vagy a lány, akit nem hívtál fel.